Na de nézzük is meg, hogy mit tudunk szerkeszteni, vagy hogyan tudunk bármit is elérni. Itt van nekem egy start pozícióm, néhány beállítás. Nincs fegyvere, de tudok neki adni, ha szeretnék. Sebességet tudok beállítani, úszássebességet, életerőt. Fejlesztésből be tudom állítani, hogy mennyi lőszer mennyiség legyen, mennyi élete legyen az illetőnek, legyen vér, és egy csomó minden, de hát ez most nem érdekes. Itt egy karakter készítővel létrehozott alak, ő neki jelenleg az áll és beszél viselkedést adtam. Ő néz egy táblát, aminek nincsen viselkedése. Van itt még egy asztal, aminek szintén nincsen, mind a kettő statikus. Valamint a csőrendszernél van egy ajtónk, aminek viszont van egy forgó ajtó a viselkedése, ami be van zárva jelenleg. Nézzük meg, hogy hogy viselkedik ez az egész. You can't be here. Elvileg be van valószínűleg klikkelve egy ilyen hangvariációk. Azért mondott nekem valamit. Nem tudok bemenni, mert hogy be van zárva. Hát ez még sokat itt nem csinál. Mondjuk, nézzük meg ezt a karaktert. Igen, ez. Szerezzünk ehhez egy kulcsot. A Maxban van alapból kulcs benne. Itt találjuk meg őket. Egy ilyen szebbet. Most bekapcsolom a vizuális logikát, és összekötöm ezt az ajtóval. Itt a vizuális logikánál több lehetőség is van. Én nekem most jelenleg jó ez, amit ad alapból. Próbálom. Zárva van. Enemy spotted. Magyaráz. Fölvettem a kulcsot. Kinyílik az ajtó. Át tudok menni. Akkor variáljunk egy kicsit. Ennél a kulcsnál bejelölöm azt, hogy ne jelenjen meg rögtön az elején. Ez jó, mert hogy nem fogom megtalálni, mivel nem jelenik meg. Tehát nincs kulcs, nincs bemenetel. Neki adok egy beszédet. Elfelejtettem ezt semlegesre állítani, azért magyaráz mindenféle dolgokat. Ő megjelenik az elején.
és adok neki egy hangot, amit én már előre elkészítettem aljas módon. De még nincs beimportálva, úgyhogy megkeresem. Itt van nekem a zene, tutorial nevű könyvtárban, ez a hang. Are you looking for the key? I put it on the table. A kulcsot keresed. Az asztalra tettem. Meg lehet hallgatni, ha eldöntöttem, hogy ez az, akkor hozzáadom. Elvégez egy ilyen kis átalakítást. Viszont ettől még a kulcs nem jelenik meg. Mi van, hogyha a karaktert összekötöm vele? A vizuális logikával. Mit mond? Riadóztatja a karaktert. Vagy a karakter megáll. Vagyis nem jó a dolog, mert a kulccsal tudom a karakteremet aktiválni, nem pedig fordítva. Nekem fordítva kellene. Akkor törlöm is ezt. Viszont meg tudom csinálni azt, hogy rakok ide egy trigger zónát. Vagyis, hogyha megközelítem ezt az illetőt, akkor ezzel már meg tudom csinálni azt, hogy aktiválom az objektumot. Próbáljuk ki most. Ugye zárva. Nincs kulcs. Are you looking for the key? I put it on the table. A kulcsot keresed. Az asztalra tettem. Jó, hát kicsit mély hangja van a hölgynek, Istenem. Megvan a kulcs. Be tudok menni.